Nagyon sok szeretettel köszöntök én is mindenkit. Nagyon nagy örömömre szolgál, hogy ilyen sokan megjelentek ma. Ez alapján úgy gondolom, hogy mindenki számára teljesen egyértelmű, hogy egy nagyon fontos választás előtt állunk. Engem Kácsis Péternek hívnak, 37 éves vagyok, 2 csodálatos gyermek édesapja, és születésem óta Láncsóki lakos vagyok. 1000 szállal kötődöm ehhez a településhez, itt értem felnőtté, és én nagyon szeretek Láncsóki lenni. Ezt mi sem bizonyítja jobban, mint hogy sok fiatallal ellentétben én nem költöztem el a faluból, itt maradtam helyben, itt vásároltam egy nagyon régi kis parasztházat itt a Mátyás utca elején, amit hosszú évek kemény munkájából szinte önerőből felújítottam. Végzettségemet tekintve gépészmérnök vagyok, több mint 10 éven keresztül tervező gépészmérnökként dolgoztam az iparban, és jelenleg egy közel 100 főt foglalkoztató német tulajdonú cégnek a termelésvezetőjeként dolgozom. Ezen kívül tagja vagyok a Baranya vármegyei mérnöki kamarának, úgyhogy beosztásomból kiindulva kérem vigyék el nekem, hogy a felelősség szó jelentésével teljes mértékben tisztában vagyok, és én úgy gondolom, hogy képviselőnek lenni is hatalmas felelősség. Felelősek vagyunk, hogy a falu lakóinak problémáit, érdekeit a képviselőtestületen belül képviselni tudjuk, illetve hosszabb távon felelősek vagyunk azért is, hogy majd gyermekeinknek egy fejlődő és stabil gazdasági alapokon álló közösséget tudjunk átadni. Köztudott, hogy nehéz anyagi helyzetben van a településünk, ezért felelőtlen ígéreteket nem szeretnék tenni. Az általános, amit már felsorolt problémákat nem szeretném megismételni, viszont 3 célkitűzésem van az elkövetkezendő ciklusra, amennyiben megválasztanak, ezeket fogom a legnagyobb tudásom szerint képviselni. Az első és legfontosabb, hogy stabilizálnunk kell a költségvetését. Másodszorban szeretném, hogyha az önkormányzat mindenki számára átláthatóan működne, és végezetül én is fontosnak tartom a közösségi élet újjáélesztését a településben. A falu vezetésében eddig semmilyen szinten nem vettem részt, úgyhogy a költségvetés állapotáról még nincsenek pontos információim, azonban úgy gondolom, hogy elengedhetetlen lesz az önkormányzat működésének átvilágítása, hogy a helyzetet kezelni, illetve stabilizálni tudjuk majd. A másik 2 célkitűzésemhez viszont nincs szükség jelentős anyagi forrásra. Szeretném, ha testület üléseket rögzítenénk, és ezt mindenki számára elérhetővé tennénk. Ez a mai világban minden rendelkezésünkre áll, minden jellegű online platform, gondolok itt YouTube-ra, Facebook-ra, tehát el tudjuk jutatni az emberekhez. És a közösségi élet fellendítéséhez sem kell feltétlenül sok anyagi forrás, ezt a Rák Robiék által szervezett Mátyás utcai nap szerintem nagyon jól bizonyítja. Amennyiben én egy kicsit beletekintenék a jövőben is, én hosszabb távon úgy gondolom, hogy nagyon jó alapunk van a fejlődéshez. Egyrészt Láncsók elhelyezkedése nagyon kedvező, mind a Mohácsi, mind a Bói-ipari park pár perces autóúttal elérhető. És biztos vagyok benne, hogy amennyiben valóban megépül az autópályát és a tervezett Dunahidat összekötő 2x2 sávos új autóút és híd is, abban az esetben ez a térség egy új lendületet fog kapni. Rendelkezünk saját óvodával és iskolával. Azon kell dolgoznunk, hogy a községet újra megtöltsük fiatal kisgyermekes családokkal. Sajnos ezen a téren nagyon lemaradtunk, hogy miért nem tudott az önkormányzat újépítésű lakóházak számára telkeket biztosítani, ezt sajnos én nem tudom megmondani, de ezzel a problémával is foglalkoznunk kell. Hiszem, hogy a cégvezetésben és egyéb területen szerzett tapasztalataimmal hasznosan tudom majd támogatni az önök által megválasztott faluvezetőnek a munkáját. Számítok a szavazatukra, hogy képviselni tudjon önöket. Köszönöm. Köszönjük szépen!